Negyedik helyen zárta a férfi kézilabda NB1 alapszakaszát a Grundfos Tatabánya KC együttese. A kékfehérek 22 pontot gyűjtve 8 egységgel maradtak el a harmadik helyen zárt Csurgó teljesítményétől, és 4 ponttal előzték meg a Ferencvárost. A bajnokságban most 6-7-es szünetet tartanak, majd a rájátszással folytatódnak az összecsapások, ahol a Miaink a zöldfehérekkel mérik össze erejüket az elődöntőbe kerülésért. Én úgy gondolom, hogy elégedett lehetek, tehát tulajdonképpen nincs miért szomorkodnom. Az alapszakaszban negyedik helyen végeztünk, ami szerintem ez a realitás volt. Tulajdonképpen én szerintem túl is testettük az tervet. Tehát a rengeteg problémával küzdöttünk, tehát a negyedik hely az szerintem nekünk egy nagyon jó eredmény. Az eredményeket elnézve szintén végül jó eredményeket értünk el. Voltak kisiklásaink, de voltak nagyon pozitív dolgaink, úgyhogy én összességében úgy gondolom, hogy elégedettek lehetünk. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon tisztes eredmény attól a csapattól. Évelei célkitűzéseknek teljesen megfelel. Évközben azért sokat cserélődött csapat, jöttek, mentek emberek, és mindig sikerült egy olyan magot összetartani, aki ezt a sikert elérte, és úgy gondolom, hogy jó úton haladunk. Ráadásul úgy, hogy én azt gondolom, hogy a rájátszásban reális esélyük lehet még a harmadik hely megszerzéséhez is, úgyhogy én elégedett vagyok ezzel az eredménnyel. Hát, én elégedett vagyok ezzel a negyedik helyen. Igazából szerintem nagyon jobb nem lehetett volna, több pont különbség lett a Csurgók közt, mint ahogy számoltuk, ahogy kellett volna, de ugyanúgy negyedek vagyunk. Én elégedett vagyok meg szerintem itt mindenki. Füreden, amikor nyertünk ugyebár, rég nyertünk már Füreden, meg 10-re is vezettünk és csak egyen nyertünk a végén. Az emlékezetes, hogy igazából a 2 pont volt a lényeg. Itt a Fradit is megvertük ugyebár elég úgymond simán, az is emlékezetes volt, meg ugyebár a szegedi döntetlen, ami nekem nagyon jó volt. A rájátszás kezdetéig néhány edzőmérkőzésen pályára lépnek Szente Gáborék. Április 3-án Balatonfüreden szerepelnek a kékfehérek, 5-én délután 5:30-tól a tunéziai válogatottat, 10-én szintén délután 5:30-tól pedig a Vác együttesét fogadják a Földi Imre sportcsarnokban.